Az idei alkotóhéten olyan dolgokkal foglalkoztunk, melyekről keveset tanulunk a tanórákon, pedig előbb-utóbb mindenkinek szüksége lesz rájuk. A cél az volt, hogy jobban eligazodjunk a felnőtt élet hétköznapi helyzeteiben, pénzügyektől kezdve az ügyintézésen át egészen az álláskeresésig. A hétfői napot egy brainstorminggal kezdtük, hogy kiderítsük, kinek mi jut eszébe a felnőtt korral kapcsolatban. Majd egy kaut tesztet töltöttünk ki arról, vajon tudjuk-e mi az a rezsi, az egészségablak applikáció vagy a DAV. Legtöbben kíváncsian, izgatottan, de némi bizonytalansággal várjuk a felnőtt kort. Ezután megint voltuk egymást, hogy melyek a legnagyobb félelmeink a felnőtt korral kapcsolatban, illetve melyek azok a dolgok, amiket már most is el tudunk intézni egyedül, illetve mi az, amiben még a szüleink segítségére szorulunk. Ezután azt a feladatot kaptuk, hogy 4 kisebb csoportban osszunk be úgy 450 000 forintot, hogy jusson albérletre, rezsire, élelmiszerre, szórakozásra és minden egyéb kiadásra is, ami nem volt egyszerű. Kiderült, hogy sokkal drágább az önálló élet, mint azt elsőre gondoltuk, a havi élelmiszerköltségét pedig mindegyik csoport nagyon alábecsülte. A napzárásaként csoportunk egyik fele az intes párban, másik fele a Pennyben nézte meg az alapvető élelmiszerek és háztartási cikkek árát. Meglepetésünkre a Penny nem volt számottevően olcsóbb, mint az intes pár. Meglepőnek tartottuk, hogy bizonyos élelmiszerek és mosószerek mennyibe kerülnek. Ez a feladat segített jobban átlátni, milyen kiadásai vannak egy önálló háztartásnak, illetve Matya a 9-ből remek példát mutatott az impulzus vásárlásra, amikor a Pennyből egy 3000 forintos macska alakú hajtótámasszal távozott, bár nem ez volt a feladat. Kedden megbeszéltük, kinek mi számít légszükségletnek és luxusnak, beszéltünk a túlvásárlásról, illetve végig gondoltuk azt is, hogy mire költ kimondottan sokat egy kamaszlány és egy kamaszfiú. A lányok leginkább ruhára, drogériás, smink és higiéniai termékekre, míg a fiúk inkább sportra, gamer dolgokra, illetve gyorskára költenek sokat. Kiderült az is, hogy a ruhatárak 20-60%-át használjuk csak. Szóba került még kedden a pénzügyi tudatosság, kerestünk költségtervező applikációkat telefonra, mint például a Moneyfy, Spendy vagy a Spending Tracker, és egy 23 éves youtuber lány havi költségtervező videóját is megnéztük. Kedden még sorra vettünk pár költségkímélő megoldást is. Megkerestük a jól ismert fájdalomcsillapító olcsóverzióját, a drága tisztítószerek helyett is néztünk olcsóbbakat. Illetve a palackozott víg megvásárlása helyett beszéltünk a vízszűrő kancsó lehetőségéről is. Szó volt még a konyhai maradékmentésről, illetve arról is, hogy hogyan tudunk kevésbé pazarolni. Ha ügyesen vásárolunk, a DM és a Tesco hűségprogramjával elég jól lehet spórolni. A szerdai napon telepítettünk mobiljainkra az egészségablak és az digitális állampolgár applikációt. A utóbbi hivatalos visszaigazolására még mindig várnak páran, pedig nagyon igyekeztünk előnyös képeket készíteni magunkról. Az egészségablak applikációban pedig végignéztük, milyen időpontokat tudunk foglalni beutaló nélkül, és szomorúan láttuk, mennyit kellene várnunk, ha az állami ellátást szeretnénk igénybe venni a Fehérvári Kórház rendelőintézetében. Telepítettük még az Országos Mentőszolgálat életmentő apját is, arra az esetre, ha bajba jutnánk, vagy bajba jutottakon szeretnénk gyorsan segíteni. Ezt mindenkinek csak ajánlani tudjuk. A nap második felében álláshirdetéseket nézegettünk át, hogy felismerjük, milyen az a hirdetés, amire nem is érdemes jelentkezni. Néztünk még bruttó-nettó kalkulátorokat is, illetve sorra vettük, mitől lesz jó egy önéletrajz. A jó önéletrajz tömör, informatív, átlátható, tartalmazza a legfontosabb elérhetőségeket, skilleket, tanulmányokat, tapasztalatot, illetve nem tartalmaz helyes írási hibákat és túl személyes információkat. Mi is elkészítettük a saját önéletrajzainkat Canvában, ezeket láthatjátok a képeken. Csoportunk két idősebb tagja, Dóri és Kitty 11B-ből rendelkeznek már munkatapasztalattal, így meghallgattuk az élet benyomásaikat arról, hogy milyen Mekibe és Tesco-ban dolgozni. Ezután néhányan kedvet kaptak a nyári munkához, így azt is megkerestük a Google Maps-en, hogy hol van a fehérvári melódiák. Csütörtökön pedig a mai PPT-t raktuk össze. Köszönjük a figyelmet! Oké.